Halál, nem tudom, miközben milyen revűrész is van benne. Ne, hogy? A történet maga nem egy ördöglakat. Ez egy olyan általános tabu témaként kezelt problematikát vet fel, mint a rákbetegség, hogy annyira általános probléma, hogy ez kikerülhetetlen mindenkinek az életében. Hölgyeim és uraim! Fogadják kényszerűségből az elkerülhetetlen! Dr. K. Szuper sztárszereposztást csináltak, és közben meg azt is érzem, hogy nekem is való ez a dolog. Mondd meg, hogy az anyád rákos! Te egy valahogy rocker, egy nem különösebben törődős ember, aki egyszer csak megkapja a betegségét, és mint nagyon sokan ráébred arra, hogy milyen hibákat követett el, és most próbálja ezt valahogy rendbe hozni. Sok szempontból hasonlít rám. Egyfelől színésznő, másfelől egy döntésképes színésznő. Én úgy ismerem magam, mint egy döntésképes színésznő. Lehet, hogy megint nőtt és nem vettem észre. Körülbelül ugyanolyan fiatal nő, mint én, és egy hadgyerekes családanya. Egy ortodox, vallásos zsidó nő. Megmaradok! Bár túl vagyok mindenen. Egy ilyen korombeli nő, két felnőtt fia van. Nem teljesen úgy viselkednek, ahogy kellene. Mindenkinek van egy mögöttes része, hogy mi a kapcsolata a világhoz, a gyerekeihez, az életéhez most. Azt hiszem, hogy félünk beszélni a halálról, ami olyan természetes dolog, mert tudjuk, hogy bekövetkezik. A dolog abszurditása és a dolognak a humora és öniróniája, annak az érzelmi tolulátát azt hitelesen tudjuk megformálni, és nagyon érdekes, de hogy pont a humor és pont az irónia az, ami gyakorlatilag olyan érzelmi helyzetbe tudja felmutatni ezeket a dolgokat, ami adott esetben hitelesebb, mint hogyha kisrealista módon megformálnánk. Hagyjuk lassan lecsöpögni, csöp-csöp, csöp-csöp. Mindenkinek nagyon sok tapasztalata van, nagyon sokat tudunk róla. Másrészt meg egy olyan téma, ami azért nagyon furcsa, és ezzel az ember először elkezd menekülni, szóval keresi a poénokat, keresi a vicceket, keresi az üdülést a lelkében, mert ezt nem lehet ezt a súlyt elviselni. Ez itt, ha jól tudom, egy vizit! Igen, Miss Roth, ez egy vizit! És nem egy sima látogatás! A döntésekről, a vágyakról, a hitről, hogy ki mibe kapaszkodik, ki mit enged el, kinek mi a prioritás. Ezek nagyon alapvető emberi dolgok, alapvető emberi problémák, amikkel folyamatosan birkózunk. Csodálatos emberek, nagyon jó velük. Jó, nagyon jó, hát én nagyon szeretek vele dolgozni. Hivatlan vendég vagyok, bam, bam, bam. A Krisztiánnal én most dolgoztam először, Gergye Krisztiánnal, és nekem egészen újszerű, ahogyan közelít a szöveghez, a jelenetekhez, a szereplőkhöz, és ami létrejön, az az ő világa. Azt gondolom, hogy sokat tanultam tőle. Ő a mozgásban gondolkodik, ő a látványban gondolkodik, ő egy atmoszférában gondolkodik, hogy mit ad a színpad, és ezen túlmenően ad mégiscsak instrukciókat is. Neki általában
sikerül kontaminálni olyan szavakat, amik egyáltalán nem illenek össze, és egy ponton túl a teljesen érthetetlen összeolvasztott szavakat is azonnal értik, és csinálják, mint instrukció. Maga szerint mitől fogok megnyugodni? A hányástól, vagy a hasmenéstől? Az első kezelések alkalmával előfordul ilyesmi. De hogyha hozzászok, nem akarok hozzászok, egyáltalán nem akarok belekerülni ebbe a mókuskerékbe. Én úgy érzem, hogy van egy ilyen szerves, saját, egyedi hangulat ennek a történetnek, és ilyen szempontból nyilván eklektikus a történet, de közben meg szerintem működik. Összefonódik ebben az előadásban sokunknak sokféle szerepe. Van, hogy rezidensek vagyunk, van, hogy halálfigurát kell játszani, van, hogy a falakat kell tologatni. Ez az egész darab úgy működik, mint egy koreográfia. Az egész darabnak, mint ahogy egy táncelőadásnak is, van egy adott zenei íve, van egy adott ritmus képlete, és akkor az, hogy az emberek hol, milyen súlyozással vannak jelen, milyen tempóban működik a fizikumuk, meg a lelkük, ez ugyanúgy érvényes arra is, hogy mit mondanak éppen. Úgyhogy gyakorlatilag én ezt egyfajta komplex koreográfiának tekintem ezt az egész történetet. Én nagyon hálás vagyok érte, hogy azokat a készségeket, amikkel rendelkezem, azokat tudtam használni, és tudtam élni a mozgáskultúrámmal, tudtam élni az énektudásommal, és a prózai megközelítés is helyet kapott. Nagyon örülnék, hogyha megéreznék ezt, hogy még ilyen utakban is van lehetséges, ha jogod megvan arra, hogy azt csinálhat, amit akarsz, vagy alá kell vetned magad, de alá akarod vetni magad, mert reménykedsz az életbe. Hát remélem ez eltalálja az embereket. Ez egy nagyon is emberi történet, innentől kezdve tényleg mindenkinek ajánlom. Jó volt? Persze. Remek. Istenem. Köszönjük, hogy szakítottál ránk.